Most behajtunk az egykor szigorúan őrzött Taszári laktanya kapuján. Az egykori híradó zászlóalj épületét, illetve annak maradványát nézzük meg. A híradó zászlóalj 4 századból áll, a létszám körülbelül 6-700 ember volt. A 4 századból az egyik egy mobil század volt, amelynek az volt a feladata, hogy a telephelyen állomásozó mobiltechnikát adott helyre telepítse, majd ott egy komplett repülőgépek fogadására alkalmas repteret hozzon létre. Ha a harckészültségi fokozatot elrendelték, ez a század képes volt arra, hogy 1 órán belül komplett technikával felszerelve a bekötő út szélén álljon indulásra készen. Jobbra az egykori parancsnoki épület, mögötte pedig a művelődési központ. Ez az épület bejárata. Balra a harcálláspontos állomány körlete. Itt volt valamikor a Kiss Klub. Itt volt az egyetlen tévé az épületben. A falat hosszú ideig lambéria takarta, és a burkolat ellopása után vált láthatóvá ez a freskó. Itt a nyilvántartó, vagyis az anyagi szolgálat irodája volt. Innen még a padlót is ellopták. A hírközpont vezető irodája. Ez volt valaha a zászlóalj parancsnok irodája. A folyosó végén kinézünk az ablakon, alattunk látható a harcálláspont lejáratának a teteje. A harcálláspont mindössze egy épületemeletnyi mélyen van a föld alatt. Balra zuhanyzók és vécék. A barbár tolvajok, amit nem tudtak vagy nem akartak ellopni, ezt inkább összetörték.
Ismét a földszinten vagyunk. Itt egy telefonvonal rendező. Lehet látni, ahogy a kábelek lefelé mennek. Alattunk a harcállásponton volt a telefonközpont. Mivel azt felszámolták, néhány működő vonalat felhoztak ide. Itt egy széken üldögélt egy sorkatona, aki a belépni szándékozókat igazoltatta. Itt jobbra volt a büfé, ezt egy sorkatona intézte. Egy női WC és egy zuhanyzó. Jobbra a harcálláspont parancsnok irodája. Az ajtó mögött néhány lépcső vezet le a harcálláspontra.